Emlékezni sokféleképpen lehet. Március 15-én fejet hajtunk, megállunk egy pillanatra. Felidézzük a 177 évvel ezelőtti eseményeket. Elindulunk Petőfivel, együtt leszünk a lelkes márciusi ifjakkal. Átéljük a nagy nap eseményeit. Műsorunkkal elrepítjük az ünneplő közönséget a harcmezőkre is, ahol a hősök életük árán is küzdöttek a haza szabadságáért. Nekünk ma már nehéz megérteni, hogy milyen büszkén magyarnak lenni. Minden évben szükséges felidéznünk az 1848-49-es szabadságharc jelentőségét, mit is jelentett akkor a szívek felett hordott piros-fehér-zöld kokárda. Íme mi utódok így emlékezünk. Haza! Rövid szó, mindössze 4 betű, de talán nincs még szó, amely mögött annyi emlék, annyi érzés és annyi tett húzódnék meg. Azt mondom, haza, s látom a falut, ahol születtem. Azt mondod, haza, s látod a térképet, a tavak, a folyók kékjét, a völgyek és síkságok zöldjét. Azt mondjuk, haza, és képzeletünkben megjelennek a történelemkönyv napjai, és mesélni kezd a múlt. Adjon Isten, bátyám! Neked is, fiam, több komolyságot. Hát már az is baj, ha az embernek jó kedve van. Az úrfi biztos komédiás, magának az egész élet csak kacagás és nevetés. Mi szegények ritkán kacagunk. Tudom, milyen a szegények élete, jajgatás és kacagás, és a halál végül azt mondja, csi. De most engedje meg, hogy ne szomorkodjam, bátyám. Olyan sokat vártam már a boldogságra. Most nősültem, és vár rám feleségem a Koltói kastélyban. Hát akkor siessen, és legyen boldog. Csak a mai napot kapjuk ajándékba. Nézze azokat a hegyeket. Itt még süt a nap, de ott már hó van. Na, az ég áldja, úrfi. Az ég áldja, bátyám. De jó, hogy megérkeztél, Sáborom, már nagyon hiányoztál. Képzeld, már tegnap megérkeztünk Koltóra a családi hintóval. Hintóval, mint a herceg kisasszonyok? Jól van, nem sétálhatunk mindenki, ahogy te körbejártad a félvilágot. Mit csinálsz? Milyen vers van nálad? Hadd nézzem. Ne csinálj, még nincs kész. Hadd nézzem meg. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zölden járva az ablak előtt, de látod a mottan a téli világot? Már voltak a rád a vértetők. Még ifjú szívemben látsugad jár, s még benne virik az egész igelet, de íme sötét hajak bőtövegyő már, a téldere már megítét fejemet. Elhull a virág, eliramlik az élet. Ülj hitvesen, ülj az ölembe ide. Ki most feledett kebelemre felédlen, holnap nem omolsz sírom feliben. Ó, mondd, ha előbb halok el, tetemimre könnyezve borítasz a szenvedelet. S rábírhatne majdan egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet. Én sosem fogok más úgy szeretni már, mint téged, Sándor. Csendes készfogást, melyel barátot találsz.
két katonának az osztráknak, azt se tudom nápolni. Hogy lehetnék visszavalak? Ha szeretnének változtatni, akkor jöjjenek a Nemzeti Múzeumhoz. Menjünk! Menjünk! Hallgassuk meg, mit mondanak nekünk! méltó régi nagy híréhez. Míg rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A forradalomnak olyan feladatokat kellett megoldani, melyek lehetővé tették a Habsburg uralom alá kényszerített Magyarország fennmaradását. Ki kellett harcolnia a nemzeti függetlenséget, meg kellett teremtenie az alkotmányt, amely tartalmazta az állampolgárok jogait és kötelességeit. Fel kellett szabadítani a jobbágyokat, el kellett törölni a nemesi előjogokat. Ha győz a forradalom, minden teljesülhet. Ha veszít, egy egész nemzet veszhet el. A márciusi ifjak megszerkesztették, és 12 pontba foglalták a nép jogos követeléseit. 1.
és Hackers nyomda a legmodernebb nyomdagépe, a Fürgeméri elkezdte ontani a 12 pont példányait. A szöveget most már tényleg fölkapta a szél. Nem volt szöveg, ami ilyen gyorsan eljutott volna ennyi olvasóhoz. Ez lett a forradalmi hiszek egy, a forradalmi krém. Mintha csak erre várt volna az egész ország. Egy emberként állt a forradalom eszmény mellé. Elszántságával megfélemlítette a hatalom hazai és bécsi képviselőit. Politikai sikerek következnek, haladó eszméket tartalmazó törvényeket fogadtatnak el békés úton és uralkodóval a reformerek. A király kinevezi gróf Batthyány Lajost az első felelős kormány vezetésére, és április 11-én szentesíti a törvényeket. Ó, szabadság, hadd nézzünk szemedbe, oly sokáig vártunk rád evedve, annyi éjjel által, mint kísérted, bolygott lelkünk a világban érted. Megszűnt végre hosszú bújdosásod, sírba esett kinekes sírtásod. Bevezettünk, s uralkodás véget, elfoglaltad a királyi széket. Te vagy a mi törvényes királyunk, trónosodnál ünnepelve állunk, körülötted millió s millió fákja, megdúlt szíveink lobogó lángja. Ó, tekints ránk, fönséges szabadság, vess ránk egy éltető pillantást, hogy erőnk megfogy az örömlásztól, szaporodjék szemed sugarától. Első kábulatából Felocsútban sok országban visszaszerezték a hatalmat a volt uralkodók. Hazának is hozzá kellett kezdeni védelme megszervezéséhez. Az országgyűléshez eképpen intézte szavait Kossuth Lajos. Midőn a szószékre lépek, hogy önöket felhívjam, mentsék meg a hazát, e percnek irtózatos nagyszerűsége szorongatja lelkemet. Egyenesen ünnepélyesen kérem, hogy adja meg a képviselőház a 200 000 főnyi katonák és az erre szükséges pénzerőnek előteremtését.
még nem volt a, hogy is lett volna, szolga volt, s nem magyar, aki szolga. Ismét magyar lett a magyar, bilincsét összetörte, mint összen a száraz levél, csörögve hunyt a földre. Ismét magyar lett a magyar, kardot ragad kezében, kardján a napsugár ragyog a bátorság szemében. Ismét magyar lett a magyar, lángol, piroslik arca, kitűzött zászló mindenit, amelyel áld a harcra. Ismét magyar lett a magyar, egy szív millió kedvében, és dobbanás a lényület az ellenség fülében. Ismét magyar lett a magyar, a síkra át vigyézünk, és a világ, a nagyvilág csodákat látni készül. Ismét magyar lett a magyar, világ végéig az lesz, hogy iszonyúan és dicső, mindegy szálig elvesz. Kedves Arany János barátom! Holnap, szeptember 29-én Pákoznál csapataim megütköznek Jelasics seregével. Remélem még látjuk egymást. Ölel szerető barátod, Petőfi Sándor. Petőfi századosnak jelentek, hogy egy öregember és a fia szeretne magával beszélni. Vezesse be őket! Százados úr, Lelkes Mátor vagyok, ő pedig a fia, Lelkes Ádám, Erdélyből, Koltóról. Hely, a becsár mindenik, a komédiás úrfi! Nagyon örülök, bátyám, hogy közöttünk vannak. Szükség van minden bátor lélekre, bár nagyon féltem a fiat, hiszen túl fiatal még. Ne felejts engem, százados úr, én már a jövő hónapban 15 éves leszek. Aztán Lelkes Ádám, voltál-e már szerelmes? Százados úrnak jelentem, még nem voltam. Az jó, mert még az ember boldog nem volt, addig meg nem hallott. Bátyám, a fiát magam elé veszem hadseregbe. Köszönöm, százados úr! Remélem, nem párt el tőlünk a szerencse. Kossuth Lajosnak köszönhetően 10 és 10 000-ek álltak be katonának a hazáért. Szükség is volt rá, mert a császári csapatok elérkezettnek látták az időt, hogy visszaállítsák Bécs hatalmát. Pákoznál emlékezetes csatát vívott a két sereg. Hiába volt a túlerő, mit sem ért a mindenre elszánt tüzérekkel, huszárokkal szemben. Ők a hazájukért küzdöttek. Jelasicsot meghátrálásra készítették. Ferenc József császár látva kudarcait első Miklós orosz cárhoz fordult segítségért. Nagyhatalmi összefogással kellett legyőzni a magyarok függetlenségi törekvéseit. Indulhat! Morca! Ütni szabad! Jól van! Szólna a szám! Néma! Puska király! Célra! Aktatoló! Rajta! Karra! Nincsen!
közben golyósebesítettek. Hozzák azonnal a sátramba, hívjanak katonaorvost. Fiam, meggyógyulsz, ígérem, minden rendben lesz. Százados úr, teljesítettem a parancsot. Ne beszélj, mindjárt itt az orvos. Haza szeretnék menni, holnapra. Fiam, tér magadhoz, hazamegyünk, ígérem. Százados úr, az Istenre kérem, menjen haza a családjához, amíg nem késő. Szárnyat ört magát.
szabadságharc elbukott. Következett a véres megtorlás. Mégsem tudta visszafordítani a hazánkban megindult változásokat. Nem volt hiába való a sok kiontott vér. Elindult a magyar nép a nemzetté válás útján. Volt egy nemzedék, aki 20 évesen utcára vonult, pontokba szedte követeléseit, tárgyalt a hatalommal. Merészek voltak, bátrak egymásért, az egész nemzet jövőjért. A mi nemzedékünkben is ott élnek az új márciusi ifjak, akik ma még csak egy társukért vagy az osztályukért emelnek szót. Mit jelent nekem március 15? Március 15-e nekem a szabadságot jelenti. Szabadság olyan, mint a napfény. A szabadság olyan, mint a szellő, egy mosoly, egy simogatás. A szabadság azt jelenti, hogy mások szemében nézhetek. A szabadság azt jelenti, hogy szabadon nevethetek és sírhatok. A szabadság azt jelenti, hogy szabadon álmodhatok. A szabadság azt jelenti, hogy szabadon szerethetek. Nincs szabadság Petőfi nélkül. Ő égette a szívünkbe, hogy több a szabadság, mint az élet, az a legszebb népi jog. Ő írta, bírta, tollal karddal, s rátette ifjú életét, szabadságunk örök okmányán, Petőfi szíve a pecsét.